Ő a Csibi. Csibi és Tuza. Készülsz! Indul! Megy a tér! Dönts a kéz, tud a fiam! Dönts a kéz! Haza! Gyerünk, nagyon jó eddig! Nagyon jó eddig! Dönts a kéz! Akkor a figyelsz! Kérdésre figyelsz, ezt mondom! Dönts a kéz, dönts a kéz! Várjál! Ilyenkor látnak rá! Ilyenkor birkozol! Gyerünk! Azaz, elkezdek nagyon birkozzák! Mindig csak egy ilyen! Döntés! Aprahó fia! Döntést próbálj! Kezek közé próbálj! Dönt a kezedet, mit csinál? Azaz! Ügyesen, gyerünk! Csak határ! Nagyon jó! Gomb! Azaz, zárod, azaz! Figyelő! Zárod, figyelj! Próbálják ezeket lesz fej! Jó, gyerünk! Gyere fölfelé a lábaddal, gyere fölfelé, lögd le! Gyere fölfelé, nyomd le a fej! Fölfelé, próbáld lefordítani, szedd össze magad, mozgékonyabban egy kicsit. Ez a... Fogja össze a kézetek ilyenkor. Menjünk a példára. Nem tud lefélni, az a... Tudnál jönni mondva is? Fogj össze a kézetek. Fogj össze. Lépjék ki oldalra és gyerünk a monté. Oldalra és mondd! Azaz! Dőlsz vele! Nem kell még üssen! Tornádra segély ilyenkor, tornádra segély! Gyere ki alap, lögd el lábát! Azaz! Jó volt a kezdeményezés, csak... És ütös! Maradban ne, hogy üssön! Gyerünk tovább! Nagyobb! Azaz! Ez az, gyerünk! Ez az! 20 másodpercig! Ez az! Hozd a lábat! Hozd a lábat fölfelé, emeld! Emeld a lábat! Ráfogsz és dőlsz tovább! Dőlsz vele! Azaz tartod!